a szünetből, hiszen, ahogy ígértem, nagyszerű és küzdelmes pillanatok következnek. Engedjék meg, hogy a piros sarokra szólítsam azt a nagyszerű versenyzőt, aki Ózdról érkezett, szólítom Beszterszegi Rajmundot! Köszönjük azokat a versenyzőket, akik mindjárt érkeznek a profiknál megszokott indulciás tesztjébe. Jön Ózdról, Beszterszegi Rajmund! A piros sarokban Ózdról Beszterszegi Rajmund! Kedves vendégeim, szólítom azt a versenyzőt, aki Békésről érkezik a két sarokba, Petrovski Attila! Véget tudok, és ezt tudok, én is járok, nem állok, nem térhetek, véget viszont És aki szeretne egy kőkemény sorba este, akkor csak össze a két kezét, hiszen érkezik a két sarokban, Petrovski Attila! Ilyen az élet, fogom isteni, vagyok módon, büszke és beteg. Minden teszel, a kezemet nem emelenszel, kezeled érték, nem edörből, a belületen, csak és örök. Hogy a piros sarokban Rajmund már teljes harclátban él, és nagyon-nagyon várja az ellenfelét. A piros sarokban Rajmund már nagyon-nagyon várja az ellenfelét. Úgyhogy tegyünk még egy próbát, két sarokban várjuk Petrovski Attilát! Nem határok, nem térhetek, véget Petrovski Attila! A piros sarokban Beszterszegi Rajmund és Laskó Balázs, Magyar MMA Szövetség vezető bírája, fogja vezetni a 3x3 percben énekelvezett MMA mérkőzés. Nagyon-nagyon jó szórakozást kívánok! Hajrá, piros sarok! Ezért a hát már csak látom ezt a másik meg vagy ilyen téglés van a hátam. Jó, így tegyük. Jó, így tegyük.
Nem tudom, izzadságot. Ez direkt nem gyerek valóság. Felítatom el. Keményen. Mi volt az a rövid? Mint egy pelikán keretül. Vidd Attila, vidd be! Vidd be a földre! Itt van egy betaszállat. Guillotine. Azzal próbálkozik. Anyád! Dobálja, bazd meg! Azok egy Gyere ki Attila! Elszedje magát, szeretnék. Négy útját kell tenni, töltően itt mindent. Jöjjön már ki belőle. Gyerünk Attila! Most állj fel! Szorítsam most ki a filmet. Kijön belőle. Anyád! Sokan nem látok, nekem a már látszik. A métertől nem láttam, hogy élőben még nem, legalább tudom, hogy nem látod, nagy horogkereszt van a bal mellén. A bal mellén. Másság. Meg a étel is ott van a fejjel. Ja, meg a mellén is. Ja, hát azt mondom. Jól volt Attila! Mellén a jobb karján. Erre a mérkőzés eredményedezése következik. Győz kék sarokban Petrovski Attila! És én azt hiszem, hogy egy nagyon nagy taps illeti Mesterszei Rajmundot is. Nagyon szépen köszönjük, és Balázs, azt hiszem, hogy itt az utolsó pillanatok nagyon gyorsan játszottak le, hogy
ezt a nagyon lesz újra a tévében megnézni, hogy biztos, hogy hasznos lesz megtudnunk, hogy pontosan mi is történt. Amit már mondtam, hogy ezzel nem állva valószínűleg nagyon kevesen volt végig meg a 3x3 percben 3x5 perc, itt is ugye a földön dőlt el, a legvégén 2 másodpercben ugye véget ért volna a menet, hogy Rajmond kifordult, Attila egy hátsó folytással kényszerített arra, hogy legológja a mérkőzést. Szűnt teljesen jogos és egyébként győzelmet. Gratulálok! Nagyon szépen köszönjük, aki szeretné magát kipróbálni itt a környéken ebben a sportágban, hogy lehet, vagy? Szegedi Tűzősport Klubnak van egy MMA szakosszája, ha valaki érez magában, hogy ezt a sportot szeretne kipróbálni, esetleg megméretni, meg későbbiekben MMA, szerintem a lehetőség Csabában ennek van próbálás legyen. Nagyon szépen köszönjük a segítségedet, az biztos, hogy fel kell kötni annak a nadrágot, aki Petrov Attilát szeretné ebben a küzdősportban legyőzni. Hölgyeim és uraim, már is folytatjuk a programot középsúlyú boxmérkőzéssel, már szólítom a piros